Egy napja zárták le a magyar-horvát zöld határt, és megvannak a legfrissebb számok. Az elmúlt egy napban 870 határsértőt fogtak el a rendőrök, vagyis a zárás utáni első napon. Ez nagyjából tizede a korábbi napi átlagnak. Vogyarák Anikó vendége, Földi László. Így van, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Szerintem rögtön helyre igazít minket, mert hogy határzárként fogalmazunk, de azt mondja, hogy igazából ez nem a megfelelő kifejezés. Miért nem is mit használjunk? Hát egyáltalán nem fedi a valóságot, hiszen a határok nincsenek lezárva, sem Szerbia, sem Horvátország, sem Szlovénia irányába. Akinek megfelelő okmánya van, hogyha olyan világból jön, ahol vízum is kell, és vízummal is rendelkezik, akkor bármikor átjöhet a határon oda-vissza. Az, hogy mi mégis ezt használjuk, ugye ez arra vonatkozik, hogy korábban a zöld határon boldog, borótalan árkon, bokron keresztül érkezhetett, és ennek semmiféle akadálya nem volt. A kerítés csupán tereli az akadályok olyan irányába, amely jogszerűvé teszi az ő megérkezését. Ezért én nem tartom helyesnek a határzár kifejezést. Ugye úgy jöhetnek át legálisan, hogyha regisztrálnak. Ezt a mai napig nem teszik meg azok, akik menekültek. Miért? Azért, igen, mert attól tartanak, hogy rögtön haza lesznek küldve? Igen, itt megint picit a fogalmat tisztázni kellene. Tehát nagy tévedés az, hogy nekik Európában kellene regisztrálni. Nem igaz. Ők egy olyan biztonságos harmadik országból indulnak, mindenki, aki jelen pillanatban Európában bolyong, ahol tudnának regisztrálni, mégpedig azzal, hogy akár Jordániában, Törökországban, Libanonban, tehát ahonnan indulnak a szírek, bemennek bármelyik schengeni konzulátusra, és kérnek egy vízumot. Ez a regisztráció jogi lényege. Azzal, hogy ők Európába érkeznek ezen feltétel nélkül, valóban szükséges őket újra megpróbálni regisztrálni, de ez onnantól kezdve, hogy Európa földjére léptek, jogszerűtlenné vált az ő tartózkodásuk. Tehát azonnal ki kell utasítani. Ez az európai jog jelen pillanatban. Menekültnek automatikusan azt számítana, aki Szíriában fölül egy repülőgépre, azzal a logikával, hogy a lövöldözések elől, a háború elől azonnal menekülnie kell, az életét féltve. Jordániából, Libanonból, Törökországból ilyen élethelyzete nincs. Tehát őt automatikusan menekültnek nyilvánítani nem lehetne. Akkor mi a megoldás, hiszen nyilván az ottani körülmények között indulnak el ezek az emberek. Ugyanakkor ugye biztonságpolitikai szakértők azt szokták mondani, hogy nagyon nagy a terrorfenyegetettség ezáltal, hiszen olyan emberek is bekerülhetnek Európába, akik eddig nem. De nem bekerülhetnek, az, hogy bekerülhetnek, ezt mondjuk hónapokkal ezelőtt kezdtük mi magunk is mondogatni, úgynevezett szakértők. Ma már ezt tényszerűen mindenki állítja, és a politika sem tagadja ezzel kapcsolatban a véleményt. Tehát ha erről közelítünk, akkor azt kell mondani, hogy tulajdonképpen Európát elérte az a háborús konfliktus, ahonnan ezek az emberek nekiindultak. Tehát Európa már az úgynevezett békés jogrendjének megfelelően nem tud intézkedni. Hiszen azok az iszlám katonák, akik ugye megérkeznek, hívhatjuk terroristának, vagy egyszerűen csak katonának ők másodszándékkal érkeznek, mégpedig azért, hogy szabotást kövessenek el. Ez teljesen nyilvánvaló. Na most háborús helyzetben ugye a Genfi konvenció is úgy rendelkezik, hogy a szabotások a kémekkel szemben nem igaz a hadifoglyokra vonatkozó szabály. Ezzel szemben én rettegek attól a pillanattól magam részéről, hogy amikor az első terroristát vagy iszlám katonát elfogják valahol Nyugat-Európában, és elkezdődik a bírósági cirkusz, ahol kirendelt ügyvéd mellett, vagy a barátok által megfizetett valami sztárügyvéddel próbálják védeni egy hatalmas médiafelület következtében. Hiszen ez az ember, ez egy szabotőr. A szabotőrnek pedig megvan az a veszélye, hogy így fogalmazzak, hogy konfliktus helyzetben bizony azonnal ítélkeznek fölötte, nincs bírósági eljárás. Tehát amíg Európa az úgynevezett normális, békés jogrendjének megfelelően kezeli a kérdést, addig sajnos egyszerűen nem tud védekezni. Mindeközben Oroszország arra figyelmeztet, és gondolom ezt most csak a civil közvéleményt figyelmeztették, igazából gondolom a politikát már sokkal korábban, hogy szélsőséges fegyveresek jönnek át naponta 100-ával, menekültnek átszázva magukat. Így van, tehát ami azt jelenti, hogy tulajdonképpen az igazi életüket mentő menekültek között, bevándorlók között gyakorlatilag azok jönnek velük együtt, akik miatt ők el kell, hogy hagyják a hazájukat.
ez azt gondolom, hogy egész nonsens, és ilyen értelemben az, hogy százak jönnek, ezrek jönnek, vagy csak néhány tucat, teljesen mindegy. Tehát ilyen értelemben Európa határait azonnal le kellene zárni, ki kellene mondani végre, hogy ez a konfliktus Európában van, ez a konfliktus már nem a közel-kelet problematikája, ez már nem szír kérdés, és innentől kezdve egy más politikai logika szerint lehetne és kellene védekezni, azaz meg kell védeni Európát. Akkor ez nem késő? Hiszen ez az áradat most már hónapok óta tart, több 100 000 ember van benne. Nyilvánvalóan késő, és azt gondolom, hogy minden nappal egyre inkább oda jutunk, hogy a folyamat irreverzibilissé válhat, azaz megfordíthatatlanná. Tehát azok a mondatok nyugat-európai uniós politikusok szájából, hogy tavaszra kitalálnak majd valamit, én úgy gondolom, hogy kezdi kimeríteni Európa elárulását. Magyarország ugye elég határozott lépéseket tett az elmúlt időszakban. Várható az, hogy más európai ország is csatlakozik ehhez? Magyarország az egyetlen ország, hogy így fogalmazzak, aki tudomásul vette az előbb elmondottakat, és azt mondta, hogy ha Európa nem is védi meg magát, megpróbáljuk megvédeni. Nagyon nagy baj lesz az, hogyha egyes országok, tovább következő országok is ugyanezt választják, hiszen egyébként, amire büszkék vagyunk, hogy az unió határai átjárhatóak, ott le fogja mindenki zárni kerítéssel, és szó szerint le fogja zárni határzárral az áthaladást. Én nem hiszem, hogy ilyen Európára vágynánk. Tehát Európát nem egymással szemben, egymás határainak a fölépítésével, kerítésekkel kellene védeni, hanem Európa határát kellene megvédeni minden olyan személlyel szemben, aki törvénytelenül lépett be az országba. Mert a többség érdekeit nem lehet a kisebbség érdekei mögé rakni. Nagyon röviden, lát erre esélyt a közeljövőben? Én jelen pillanatban esélyét nem látom. Köszönöm, hogy itt van.